Hát így néz ki még a pad a jelenlegi állapotában, amikor még nincsen összerakva. Holnap jön el majd a nagy nap. Hát ma sikerült levágni még a gombjait. Ez az eredeti játéktermes padok méretére van tervezve. 81 centi per 101 centi lesz. Ezt majd holnap vágjuk le. A padnak a teteje ez alatt lesz. Az alja ez alap lesz, ami ugyanúgy 88x101 centi lesz, mint a játéktermes padok. És 8 mm vastag. A közepére kerül ez alap. Hát azt majd még meglátom, hogy hogyan kell belepótolni a közepébe. A gomb felépítése az ilyen szivacsos lesz, az érzékelő alumínium lemez lesz, és ha minden jól megy, és lesz elég nyákom, akkor az alja nyák lesz, és egy USB-s joystick lesz a lelke, a kicsikének erre lesz rákötve. Hát a próbagomb az működik. Haha. Wow, siner vagyunk! A korlát pedig itt lesz hátul. Hát nagyjából ennyi. Jaj, nem, még gyártottunk hozzá plusz 2 gombot, hogyha valamelyik elromlana. De ezek nem lesznek holnap még megcsinálva, csak ez a 4. Mert elvileg már működőképes állapotban lesz a pad. Hát, videó off.